Halleluja, örvendezzünk, mennyi édesapánk jelenlétében. Halleluja, mennyi édesapám, köszönöm, hogy ez az a nap, amit te rendeltél. Hálát adok neked, és szívből örvendezek, és vigadok ezen, és boldog vagyok te benned. Köszönöm, hogy mindig és mindenkor vigadhatok te benned, mennyi édesapám. És újra mondom, örvendezek te benned, gyönyörködöm benned, mennyi édesapám magasztallak, és boldog vagyok, mert Te vagy az én Istenem, és Uram, mennyi atyám, a szám dicsőít téged, örömteliak ajkakkal, áldalak téged, az életem fogytáig, és köszönöm az örök életet. Köszönöm, hogy te azt mondod a te igédben, hogy örvendezel felettem nagy örömmel, és meghallgatsz szerelmedben. Halleluja! Köszönöm, hogy meg vagyok váltva. Nagyon boldog vagyok, hogy én te gyermeked lehetek. Ezért énekléssel, újongással és örökké tartó örömmel jövök te eléd, mennyi édesapám. Köszönöm, hogy visszafogadtál, mint tékozló fiat, és újját teremtettél, és újjaimra gyűrűt húztál, és nagy vigasságot és nagy örömet hoztál, boldogságot, és eltűnt a fájdalom, a gyász, szomorúság és a sóhaj, és ezeknek szelleme elfut erőlem, és az öröm szellemét, fölveszem a dicséret köntesét, az öröm szellemét, az örvendezés, a vígság, az öröm és a nevetés szelleme, az én örökségem, ezért hálát adok neked, Uram, hogy ott, ahol van a te szellemed, ott van a szabadság, a tökéletes teljes szabadság és a szabadulás bármilyen kötöttség alól. És köszönöm mennyi, édesapám, hogy én most is ebben a szabadságban járok. Köszönöm, hogy a te dicsőségedet már fedetlen arccal szemlélhetem, és a te orcádra, ábrázatodra elváltozhatom, dicsőségről dicsőségre, a te csodálatos szellemettől. Halleluja, ezért köszönöm, hogy beteljesedek te örömödben, szent szellemmel, és zsoltárokban, dicséretekben és szellemi énekekben mondok dicséretet szívemben tenéked. néked. köszönöm, hogy mindenkor örülhetek, szüntelen imádkozhatom, és mindenben hálákat adhatok, a Krisztus Jézus által, mert ez a Te akaratod. Halleluja! Halleluja! Köszönöm, hogy jó orvosság a szívemnek a boldogsága, és köszönöm, hogy az elmém vidámsága gyógyulást hoz. Köszönöm, hogy a szemeim fényessége világa megvidámítja mások szívét is, és köszönöm, hogy jó hírrel szolgálok mindenki felé, ami megerősíti a csontokat. Mennyi édesapám, köszönöm neked, hogy az imádságaim sok jó gyümölcsöt teremnek, a te kegyelmed által mennyi édesapám. Köszönöm, hogy Jézus beszédeire hallgathatok, és azért megmarad én bennem a te örömöd, és az én örömöm betelik, betelik, halleluja. És köszönöm, hogy a te örömöd, az én erősségem, teljes örömnek tartok mindent, amikor kísértésbe és megpróbáltatásokba is esek, vagy ezek érnek, mivel tudom, hogy erős vagyok az Úrban, és te hatalmas erődben, és ellenálltam az ördögnek, és elfutott tőlem. Köszönöm, hogy én győztes vagyok a te nevedben, enyém a győzelem a názereti Jézus hatalmas nevében, halleluja. Köszönöm, hogy a sátán a lábaim alatt van, a te kegyelmed által, Uram, a te neved által, és a te hatalmas erőd által, ami által legyőzted a sátánt, a gonoszt, és ő rajta a diadalt arattál, ezért már nem tekintek az ellentmondó körülményekre, vagy bármilyen látszatra, hiszen én nem látásban járok, hanem a hitben, mert én a hit hőse vagyok, a hit embere vagyok, hiszen a hit szelleme van bennem, amely nem a láthatókra néz, hanem a láthatatlanokra. Halleluja, köszönöm, uram, hogy a láthatók csak ideig valók, de köszönöm, hogy a láthatatlanok, a te hatalmas erőd, és a te jelenléted, és a te valóságot pedig örökké való. És te, uram, mindent a lábaid alá vetettél, és úr vagy mindenek felett. Ezért én már a te igazságod lettem, Jézus Krisztusban, halleluja. Köszönöm, hogy a te országodhoz tartsom, halleluja és igazságban, békességben és a Szent Szellem által való örömben élek. Köszönöm, hogy te vagy a reménységnek, Istene, aki betölt engem minden örömmel és békességgel a hitben, hogy bővölködjek a reménységben. Halleluja, a Szent Szellem ereje által. Ezért hálas dicsőség tenéked, Uram, mindörökké. Amen. Halleluja.